Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt sok szeretettel, Anubis vagyok, köszi, hogy itt vagytok, köszi, hogy nézitek a tartalmakat, hogy bekövettek, hogy lájkoljátok őket, és külön köszönet a feliratkozóknak, támogatóknak, és lassan ugye karácsony, béke, boldogság legalább, ha lehetséges ebben az időszakban ugye. És ahogy láthattátok, kicsit belenézzünk a Hogwarts Legacy-be, mivel ugye tegnap óta elég nagy akciók vannak a Steamben, ugye téli vásár, így én is így megvettem még a játékot. Eddig én csak néztem a végigjátszát, és természetesen Pistitől. Így egy kicsit belenézünk, és ahogy láthatjátok magyarul, hisz van hozzá kézi honosítás, egy extra file, amit a magyaritások.hu-n lehet letölteni, megtalálni, és utána magyarul játszható a game. Szóval nézzük is meg dolgokat, addig kicsit elindítom magam, amíg beállítok mindent, és nézzük meg. Ezt a lépést én most elhagytam, fiúk, lányok, mert a streaming gépen vagyok bejelentkezve, és ahhoz megint újra kéne indítani mindent, de nem gond, hogy átjátok a kódot, mert azonnal, amikor én ki és beléptem, teljesen új kódot kaptam, szóval. Na nézzük tovább a gémet.
Szóval értesíteni bennünket, hogy felvettek a Oxfordba fiúk, lányok, és így bele is tudunk vágni. És vágjunk is bele. Ó, karakterkészítés. Na nézzük. Wow. Lehetünk ugye fiúk és lányok. Leányzó. Ez az alap karakterező nekem mondjuk úgy, hogy bejön. És itt még tudunk változgatni. Ilyen az van. Mi a különbség? Teljesen más. Már sem emlékszem, hogy melyik volt az alap. Már bocsánat. Próbálom belőni közben ugye ezt a streamet is. Hang meg minden. Tökéletes. Így jó leszek. Milyen hajunk legyen? Ez a valami... Hol lehet forgatni? Ez a nekem ez a haj, ez tetszik. Csak a színével van bajom. Van a haj szín? Aha, fekete. Itt is volt barna, meg itt is volt barna. Nekem ez úgy tetszik, szerintem ez így jó lesz. Vannak különböző ilyen vágások. Legyen, ne legyen. Én úgy vagyok vele, hogy szereplők anyajegyek. Hogy ezért mégis egy tanulók leszünk, fiatalok, szerintem ez nem kell nekünk. Nem mi leszünk a sötét túl. Szemszíne? Kék a szemem. Ezt tegyük hozzá. Jaj! Ez kék. Ez is kék, ez is kék, ez mind ilyen kékes. Ez már zöld. Itt vannak ezek a különböző kék tónusúak, ahogy látjátok. Elég részletes ugye a játék, meg grafikában is jó, meg minden. Hát bazd meg. Hát... Ez csak egy szem, tudom, de... Nem tudom. Még világos kék szemem van. Legyen ez. Én azt mondom nektek. Szemöldök színe, olyan, mint a hajam. Nem? Nem mondom, hogy nem igen láttam a különbséget. Jaj, hogy kerültem vissza oda?
Szerintem ez úgy nagyjából a hajunk. Az, hogy ez milyen, az engem nem érdekel. Maskulin hang. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Másodperc. Mindjárt visszatérek itt is. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe that was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Jó, hangok azok biztos jó. Hát egy fél óra még létrehozzuk a kis karakterünket, meg én ellenőrzök mindent fiúkra, de utána indul a game. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Jaj, haló. That was quite something. It was wonderful. I'm eager to get... I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Van különbség, vagy csak én nem? That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to be... It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Van különbség, de én alig hallom. Ez talán mélyebb, ez még magasabb? That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Így hagyom. Van a történetmód, az a legeslegkönnyebb. Utána a könnyű, átlagos, nehéz. Én így hagyom. Mi határozza meg, micsoda? Bossa? Másodperc, már egy kicsit besötétedett a dolog. Lehetünk bosszorkányok, meg varázslók. Ezt annyira nem értem, hogy identitását meghatározó bosszorkány. Jó, bosszorkány is. Hát, Oxfordi varázslóképző. Varázslók leszünk, kezdődjék a kaland. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Hoppalázét! Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have Jól néz miscalculated ki slightly egyenlően, on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you.
ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Jó, minden fiúk, lányok, akkor többet nem tesztelgetek. Nem akadunk, hang is szuper, minden szuper. Jött a játék vége. Sok hoplálézás, vagy hogy hívják. A Warner Bros. Games bemutatja, ez nem Harry Potter, az előtt játszódik. Pár dolgot ugye be lehetett állítani, de... Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant Itt lesznek gondok. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she Ez egy died, videó, de szerintem tök jó a grafikája. wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Hang on! The key! Give me your hand! Hú, a mókus fenn a fán. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second.
Kis előpesgő. Vagy koktél. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Hát igen, nem a Michaelnak I'm feeling better, sir. If you like öltöztünk. look around a bit. Az elegánsan. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. És most már van lehetőség a menübe is belépni, így meg tudjuk nézni a többi beállítást is. Ugye ez egy elég hosszú kis videó volt, de jó, tegyük hozzá. Igen, 2K. Ez nem is lehet állítani így, mondta a kiválasztásra. Média. 2K-ba megyünk. Bocsi. Ezért egy kicsit eljebb tolom. Minden más meghagyunk így. Viszont ezzel is okosabbak lettünk, én regisztráltam tegnap fiúk az oldalra, ami a játékkal kapcsolatban van, amit láthattatok is. Kitöltöttem egy tesztet, de mivel most nem vagyok összekapcsolva, így valószínű, hogy itt is majd ki kell tölteni a játékba. Majd meglátjuk, hogy milyen pálcát kapjak, meg milyen nem klán... Hú, mi van a játékban? Hülye hangzik, de most nem jut eszembe. De ház, milyen házba menjek, meg volt még valami. De mivel most ő nincs összekapcsolva ezen a gépen, ugye én ezt a streamer gépen csináltam meg, így itt meg ugye nem léptem be, így ez most biztos, hogy nem lesz meg, szóval majd gondolom itt ismét meg kell ezt csinálni, hogy mégis hova kerülünk, de jól néz ki. Nekem eddig bejön. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. Hát én biztos But nem. Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Tudom, hogy nem egy mágusi név, de hozzám illik. Mind your step. Követj a V.
Már lehet kocogni. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years Space searching for Hogwarts, evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Van 3 HP potink, ahogy látjátok, ott jobb alul. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. 5-esek vagyunk basszus, de még sose voltam a izébe. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Hát én ezt már azért tudtam, hogy ő mondta volna. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding Tehát ott mi a world. baj? Most vagy a szöveget nézem és olvasom, vagy a játékot nézem. Szóval szerintem ezt majd én magam is vissza fogom nézni, mint a Star Wars. Ott is vagy játszok, vagy a szövegeket nézem. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Ja! Simán nyomjam meg! Azt hittem nyomva kell tartani, már nézzük. Használd a kamerát a célpontok kiválasztásához. Eznek célpontok? Mi ez a piros? Íme a sötét hull visszatér! Bocsánat, professzor! Ó! Ő is így jött le? That was a bit rougher than I'd expected. Ebben nincs valami pénz, vagy valami? Your one work's improving with every cast. Ó, köszönöm szépen! Csak úgy nyomogatom. Up there. A professzor mellőbb láttam. Akkor tudod, akkor el tud... Időskor egész jól mozog, nem? A professzor el is el lehet menni, ezt ugye tudja. Ó! Volt benne valami? Én most eltűnt egy doboz, de igazából semmit nem láttam benne. We're close now. It's just ahead. Nagy a szél! Elvisz a szél. Ha, ez videó. Steady yourself. Abekadabra! Így kell megjavítani a dolgokat. Nem olyan, én az összes Harry Pottert láttam annó, Almost there. de azért annyira nagy fan nem vagyok, tegyük hozzá, de azért milyen fantasy, meg hasonló, azért én szeretem ezt a részt. Elnézéssel látom, hogy kire célzok. Vagy mire célzok. Why would Abekadabra! someone have built this here? I suspect they valued their privacy.
That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything Ne that nyúljon már seems belém. Köszönöm. out of place. Hát professzor, hát ne rögdösse már. A mini térkép közepén vagy te. Helyezkedj el, ez az ikon pedig az aktuális célodat jelzi. Aha. Én vagyok a lila. És hol kell mennünk? Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Professor, this statue... This may have been his home. Merlin? Professzor, nem jön? Ott hagyom. Ott hagyom, majd jön. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Érzem az What's erőt. this? A Professor végtelen hatalmat. Végigment a... How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? Gondolom, hogy And átmegyünk how is rajta. there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Mi különben ugye ezt tudjuk, hogy így kicsit különlegesek vagyunk. Hát jó, hát én kapcsolódom. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Ja, ez a bank, igaz? Hello? It can't be. Just a moment. Ooh. Where are we here? Ez nyugis munká lehet. Ha ide nem igen jönnek, ugye? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Kösz. Biztonsági vagy valami? How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest.
Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Szóval nem mai. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Lesznek itt gondok. Here we are. Nem tudod mozog. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. Meddig egy kobold? Ez is egy jó kérdés, nem? Vault 12. Thank you for your help. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Én láttam ott hátul valami tükröződést. Meg lehet is állni, szerintem az valami kapu Yes, lesz. a revealing charm. No time like the present. Na jó, Let's mutasd! see what we're missing, shall we? Ready your wand. Ó, basszus kulcs, ez komoly! Hát ezzel elfeledkeztem, de teljesen, ahogy így tanuljuk meg az új dolgokat. Az, hogy megtanuld a vázslatot. Hú, gyerekek! Ja, vezesd végig! Ah, de ez idővel megy. Hú, megint 1 millió billentyű. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Nincs más nyúlható dolog? A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... Nekem van egy olyan érzésem, hogy nekem kell Symbol has the same megbizgálnom. glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Szerintem jó pár mágia lesz, amit majd fejbe kell tartani.
Meg a blokkolás, támadás. Hú, gyerekek. Lumos! Nekem is lehet Lumos? This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Én nem tudok valamit? Professzor. Nekem nincs zseblámpám. De jobb oldalt mutatja is a I játék, see hogy... something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. A professzor, hát milyen professzor nem? Nem tetszik látni. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Hát én a helytérben katasztrofális vagyok. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Na de jó, egy újabb mágia. Hú, bazzeg. Aha. Na, menjünk. Elsajátítottad a Lumoszt. És ott van, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es mágiák. Gondolom annyit talán gyakrabban használunk, azt tudjuk oda betenni, meg van még egy-két extra dolog. Hogyne, használd a Lumoszt. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Ez jó, ha feláll. Emlékeim szerint nem. Gondolom most jön a... Hú, bazd meg! Hú, védelem. Agio! Azaz doki, adjon neki! Szerintetek én nem? Véd ki, húval. Hagimé! Jaj, itt van mögöttem! Én nem tudnék így dobbangatni, doktor! Professzor! Itt vagyok! Goa'uld védőpajzsunk is van. Lesötétedett. Aztán vége a tanításnak. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Nekem se. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ja, egy... Basszus, bocsi. Az elbetű az a... Már nem emlékszem. Felfedés, hogy mi volt? Megyek a izék után. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Fekete lyuk!
Revelio. I suppose I'm on my own this time. Hú, gyerekek, de szar vagyok én izébe. Ezeket össze kell állítanom, nem? Nem tudom, mit csinálod, de csinálom. Fölkennek, az a lényeg. Jaj! Mi az csubigyú? Ide fajs! Menjen szóba. Nem látok mögém alul. Tegyem a kút. Ne nyomathatjuk. Amikor támad. Valami keményen mágia nincs. Kitoltam az engem biztos nincs. Nem fizették a villanyszámlát. Hú. Jól emlékszem, elég sok rejtély van ebben a játékban, ilyen kinyitható szobák, feladatok, rejtélyek. Én azokban nagyon pocsék vagyok. Jaj, itt vagyok. Lumos. Ne gyorsan futni. Legtöbben, ha jól emlékszem, könyvbe PlayStation vagy Xboxon játszották végig a játékot. Szóval azért PC-n meg joystickkal játszani, gondolom, hogy másabb. Az valami röki, nem? There you are. How did you... Itt tudom én. What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive. Jaj, akkor ebben van az emlék betéve. Úgy, mint a Harry Potterben a professzor. Follow my lead. Dumbledore. Annál volt ez. Na, ő készítette ezt a helyet. Oké.
Ez is ugyanúgy, mint a Star Wars, ilyen két-három volt basszus csak a tutorial. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who Szóval bennünk különben ilyen ősi mágia van. Azért vagyunk így fókuszált. Különlegesek. We've done all that we can. Most az új generáció jön. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving Szia János! Well, Hát, így járnak a jók. perhaps your young friend here will be more helpful. Jön a védő. Professzor, menjünk a faszba. Mit mond? I know a way out. Professor! Putti van. Are you all right? Persze. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Akkor gondolom még nem játszottál a játékkal.
Igaz? És különben Mizu. Most kezdődik még csak a játék egy óra után. Hogy? Vissza. Hát még eddig én se. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Ja, én is úgy vélem. De a Star Wars is, ami ezelőtt játszottam, és ugye most akciós a téli vásár miatt. Ebben az évben jelentek meg ugye ezek a játékok, és ekkor akció még nem volt egyik játéknál se, ezért vettem meg most. És most még nem Dumbledore van, hanem ő, azt hiszem az igazgató. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Nem monster? Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Okay. Én ezt megcsináltam az oldalnak hála, amit mondtam nektek az előbb, hálas egy órája, de ugye nincs összekapcsolva a gaming gép, meg a streaming gépen csináltam meg. Szóval valószínűleg ismét meg kell csinálni. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Weasley? Welcome. You're just in time. Have a seat. Ő kedves. Weasley. Weasley testvérek, a Weasley. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Igen. Nagyon sok játéknál ugye ilyen 70-80-90%-os akció van, de ezeknél a játékoknál, amik ugye idén jelentek meg ilyen nagyok, ugye ezeknél hát ilyen 50%-os, de hát akkor is azért az ember spórol. Ennél jobban úgyse lesz egy darabig lejjebb víve. És amit épp az imént mondtam nektek, ugye nincs összekapcsolva. Itt a gaming gépen nem vagyok bejelentkezve azon az oldalon, ami ugye a játékhoz van, ez a mágia oldal vagy mi, ahol én megcsináltam már alapból ezt, szóval ismét meg kell csinálni. Már alig várom a tanulákat. Ki akar tanulni? Mondjátok meg. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... What is it?
Igen, ki hűség, becsvágy. Hú, én szeretnék hűséges lenni magamhoz. Abacadabra, vagy nem, hogy hívják a tiltott mágiát? Abacadabra. Menjünk alá? Hát hűséges nem vagyok, már elnézést. A sötét hatalom ura leszek. Nagyobb leszek Voldemortnál. Bocs, jó vagyok. Becsvágy! Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition. Igen, hatalom! Végtelen nagy hatalom! Perhaps you belong in Slytherin. Ennyi? Oh yeah! Gonoszok vagyunk! Bocs. Ha jól emlékszem, amikor Pisti játszotta a játékot, ő aki abba a házba került, amivel alapból a izé volt a Harry Potter. Most meg nem mondom nektek melyik az a ház, de biztos mindenki tudja. Nessai meg pont a másikba, meg Ihántól, szóval így elosztották a izékat. Szóval ezt nem láttam, de én maradok a gonoszságnál. A tesztlegsőek figyelembe veszi a varázslásodat, amikor beosz valamelyik házba. Nem, nekem jó lesz a sötétség. Ti melyikbe mennétek? You belong in Slytherin. Ó, igen! Zöld vagyok! Igen! Oh, and one more thing. No? Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Ő kedves és váltok Weasley. Weasley testvérek, meg a Rán vagy Rún, nagyon én nem hiszem Harry Potter, mert nem vagyok egy nagy fan. De azért minden részét láttam. Szerintem ő a... tudjátok. Annak vagy onnak. Nagy nénye vagy valaki. Very well. Aspiration. Ott a kígyó! Ó, ki az a Voldemort? Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Köszönöm viszont. Kurva, nagyon jól néz ki ez. A kastély meg minden. Ó, a zöld. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Túl sokáig aludtam. Üdvözlünk a Oxfordban.
Egész kellemes. Ezt még senkitől nem láttam, hogy néz ki a mardekárosok háza. Ah. Mert akiket én néztem, követtem, azok... simán átmegyek. Hú, te szent szar! Szerintetek emlékezni fogok, hogy melyik az én szobám? Ja, 5 évesek! 5 évesek, 6 évesek. Ja, tudom, hogy el kell menni, de egy kicsit körbenézek, jó? Lehet futni? 3 évesek, hát itt vannak a kezdők. Első évesek, igaz? Aha. Szerintem itt körbe kell mindenképp majd nézzünk. Ez mi? Lehet zongorázni? De még nem. De furcsa így benne lenni. Minden mozog, mind a filmekbe. I suppose some introductions are in order. Nem tudtam elolvasni, mert a tájat nézem. Kisunyog! Did you see the way they just waltzed in at the end of the sorting ceremony last night? Can't imagine starting a new Ki beszél? Ti vagytok? Mi a téma? Mondjad. Mutatkozz be izénak. Ott bal oldalon látjátok a feladatot. That is not helpful. Figyelj, könyves! Sebastian. Na, ő emlékszem. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Emlékeim szerint, amit láttam, ugye lassan egy éves lesz a játék, ugye februárban, azt hiszem februárban jelent meg. Szerintem ő ad olyan küldetést, vagy ő fog olyan küldetéseket adni, aminek a végén talán, de nem vagyok benne biztos, ugye ez már nem most volt, hogy meg lehet tanulni a legnagyobb mágiát, varázslatot, az avacadabra, ami tilos, ugye, de meg lehet tanulni. De valaki biztos ad, abban biztos vagyok. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Akkor mi még fogunk beszélni, mert hogy én ezt meg fogom tanulni, az biztos, ha még játszok a játékkal. Avacadabra. Might want to think that again. Nekem veled kell beszéljek? Ja, veled, elnézést. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. You should have listened to me. Ah, I know
know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Azt hiszem, hogy jönne majd a játékhoz DLC, és abban lesz benne ez a... foci? Tudjátok, vagy nem foci, nem tudom a neveket. Are you a keen Wizard chess fan? You knew Ami that megvan was tiltva, going to ugye lose the idén. match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Quidditch! Köszi! Nem sietünk, engem érdekel a történet. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Én is. Ő lesz a barátnőm? Ja, ő viszont ki. Ominis Gomond. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Oh. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Ja, ugye az aranyvérűek. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Én otthon érzem már magam. Professor Weasley's waiting for you Találkozz just by Weasley the stairs. professzorral. Jól néz ki. Mi sötét. Ment a játék. Ez eddig is itt volt. There's only one common room that everyone wishes they could get in, and that's Hufflepuff. Been that way for 1,000 years, or so Garlic says. There was a rumor that he not come about. Fönt lesz? Van map? Nem úgy nézem ki, vagy nem ez a gombbal? Itt lehet följönni. Jó reggelt! Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind.
especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Szótlan vagyok. I certainly would have appreciated Mindjárt jövök. the field Ez guide itt mi? when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Mindjárt jövök. Hol tetszik lenni? Elnézést. A mágia elragadott. The guide will give you opportunities to practice your magic. Most jöttünk ki a házunkból. Hogy megyek vissza? Menjen csak. Azért futni nem kell. Mert van. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio. Jó. Értek ám mindent. Semmit nem értek, de mindegy. Gyűjts mindentudó útmutató lapokat a Oxfordban. Mindentudó útmutató kihívások teljesítése az egyetlen mód arra, hogy tapasztalati pontokat szerez. Na de kurva jó. Aha. Gyerekek. Ez itt a bűbájos fokozatod. Kihívásokból szerzett épi növelje szintedet, és az elődet is. Na akkor ez fontos. Egyes vagyok? Hát de szar vagyok. Kihívások. Felszerelés. Itt a térkép. Küldetések. Bagolyposta. Jó, mindjárt megnézzük. Kihívások. Gyűjtemények. Adottságok. Eszköztár. Összesített tudatható és a napjának begyűjtésére feloldottál egy új kihíváscsoport. Kalandozásai során feloldott új kihívások itt jelennek meg. Minden tudólapjai, felfedezés, küldetések, harc. A szükségszobája. Gyűjts 2 mindentudó útmutató lapot a Oxfordban. Minden kihívás szintekkel osztott, minden egyes szintlépéssel különleges jutalmak várnak át. Aha. Hölgyem! De itt volt valami! Ezt megnéztem? Keep your eyes open for more opportunities like that. Igen. Inside and outside of the castle. Hogy volt? Mivel nyitom meg? Ja, ez kell. Oké, elnézést.
Revelio. Itt nincs semmi. De ez most én voltam, vagy alapból kinyílik ilyen mozgásérzékelős? Pillanat! Azaz tudok jutni? Jaj. Majd haza. Oké, magától kinyílik. Elnézést. Jó, menjünk. Revelio. Itt is van valami. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Így is van emme, oké. Megtalál egy hopp-pontot, vagy más néven egy gyors utazáspontot. Ah, van a játékban gyors utazás. Oké, de gondolom ezeket ugye aktiválnunk kell. Hú, te szent szar. Igen. Az hol az Istenben van? Ja, megvan. Ilyen aktiválnunk kell, hogy tudjuk használni. És még mozgatni is lehet, jó ég. Áthoppolok. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Aha. Központ, igaz? Always something happening here. It's the heart of valamit. Our King's Cross station, so to speak. I wish I received letters. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Én leszek a sötétség. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. Oh, el kell menni shoppingolni. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Hát persze, a sör az jöhet. Köszönöm. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that
awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ő nagyon kedves. Lehet, hogy gonoszok leszünk, de... We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself. Az biztos. És meg is jött. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. Hát az biztos, mert én már most elfelejtettem, hogy mi van. To me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Okay. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Igen, de csak megemlített. Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It It was was right to like keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Yeah. Ezzel is tudunk fejlődni. Oké. Kifosztott náda 35 minden tudó lapja. Isten, 150. Van mit gyűjtögetni. Sötét varázslatok. Ez sötét varázslat, az nekem jobban tetszik. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Nem csak neked.
Nagyon sokat beszélnek, nagyon sok infó van, és nézem a dolgokat, mit kell csinálni, ugye én játszok is. Szóval a felét én sem, kb. A felét el sem tudom olvasni. Tudnám, hogy hol vagyok, de jó lenne. Revelio. Hoppá! Közelébe kell menni a hippi-oppinak, hogy meglegyen. Ó, kettes szín szükséges. Abracadabra! I'm sure he's in at the present moment, the headmaster. Would be sure to tell him how very much you despise him. Ez ki vagy mi? Revelio. A dementorok. 2/2! Kihívás teljesül, gyűjts minden tudó útmutatót, lapokat rakszol be. Ah, jó, hát ezt gyakran kell használjuk, hogy tudjak gyűjtögetni. Szinte minden új helyen. Revelio. És ez a mit csinálja? Revelio. Oh. Avada-kedavra! Tével nyitjuk meg a mágiának a lapját, mert ugye csak 4-et tudunk betenni egy sorba, viszont többet is össze tudunk így állítani. Szóval ennyi mágia van a játékban. Ez a filmben is biztos benn volt. Hogy érted, hogy minden szinten? De pulzó! De skendo! Flipendo! Ah, ez a tűz! Kapi... Ja, mindenhova be kell nézni. Mert ugye gyűjteni kell ezeket a... 2 órán játszok, hát még a tutorialnak sincs vége itt sem.
Ugyanúgy, mint a Star Wars-ban, 3 óra volt csak a tutorial. Lefegyvezni a... Na, ez a játékban is játékban? Filmben is benne volt. Capitolatus! Bombarde! Hát van egy olyan nézésem, hogy ez Bombarda. Mi van? Ki se tudom mondani. Hatótávolsága rövid. A viszont nagy sebzést okoz. Kiábrándító bűbáj. Jaj, a filmben ez benn van. Nem biztos, hogy minden benne van a filmben, vagy benne volt a filmekben. De ez például olyan, mint a lepel, hogy ugye ne lássanak bennünket, amit Harry kapott. Ez megvan, a Lumos. Ezzel tudunk javítani. Wingardium Leviosa! Hú, ki mondta ezt mindig a filmbe? Nagyon pocsék vagyok a nevekben, szerintem több mint 5 éve egy Harry Potter filmet sem láttam. Hermione, ő volt az a Ronon tanította, azt hiszem, amikor ugye voltak olyan, hogy így kell mondani, Wingardium Leviosa! Idéző varázslat. De csak ott használható. Ez is szükségszobája. Na. Igen, a csaje. Hát a manapság az már csaje itt több mint 15 év után. Na, a legkeményebb mágia. Főben járvátok. Azonnal megölni az ellenségeket. Avacadabra! Ez kell nekem. Ó, magam mellé állítom. Hát már ugye, már több mint 15 éves az első film, sőt lehet, hogy már 20 éves is megvan. Akkor voltak ilyen 10 évesek, de most már annyi idősebb, mint például én is. Sőt, valaki idősebb nálam, jóval. Szóval már senki nem picike. Most már csaje. Mindenki felnől, ugye? Revelio. Valami chillingel. Revelio. Ez WC? Hú, gyerekek, ez akkora, hogy ihaj csuhaj. Ezt végignézni? Ó, gyors utazás. Mindjárt megyek. Time to trade in my Oak Shaft 79 for a newer model. Wonder what Kagawa thinks of Quidditch being cancelled. Bet she's fuming. Revelio. Our best friends are flying. Nothing, Craig, fun like thinking you're all about to die. Oké. Tudjátok, hogy vagyok? Mennék fölfedezni. De ugye most kezdtük a játékot, szóval menni kell a küldetéseken, de nem fejlődök. What are you up to now? Ezek még.
Jaja! Köszi! Viszont... Ez beállítottam ma a Nightbotot. Hogy ezt írja ki. Bombada! Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Megtudjuk a Leviosát! Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Igazából mini space kell nyomjunk. Na, megtanulunk egy újabb mágiát. Fókuszálj! Köszi. Bazd meg! Hát vannak itt még van. Az én vagyok? Now, let's try something a little larger. Gondolom az osztály most én. Na tudjátok, mint gondolkoztam mindig? Én jövök? Nem gond, tanárnéni. Megmutattam én, mit tudok. Ugye, ha lenne ilyen alfa ásdat. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Levioso. Good. Now, well done. Gyorsan tanul, tanárnéni! Yeah! Very good, but the best way to practice is by duel. Párbaj! We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso De én nekem van nédőpajzsom! and Protego. You may begin. This should be easy. Pillanat! Protego. Stupid Protego. Those things. Lucky. Stupid. Nothing lucky about Stupido! This can't be your first duel. Let's just say... Hat on one flat head! I do. Stupid. Levioso. Győzelem! Your opponent's Not bad for a beginner. You give as good as you get. Hát legyőztem, nem csoda, neki nincs jó kedve. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again. De különben a grafika is tök jól meg van I shall csinálva. reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed.
Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Hát, most mit mondjak? I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Oké. Bocs, kicsit lemaradtam. Ugye olvasni ezt a hosszú szövegeket. Hova húz? Különben mi csak most kezdtük a játékot, de már most annyi lehetőség van itt is, hogy már össze vagyok keverve, hogy mi micsoda. Tanárnéni! Köszönöm, jó volt. Ja, itt voltam, bocsánat. Ott van valami. A kincs, ami nincs. Teszi. Huh. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. Leviosa! Bocsi! Menjünk a sötét oldal felé, de azért tartsuk be, ha tudjátok mit. Ez mi? Ó, így is lehet célozni. Revelio. Nagyon jó ki van dolgozva. Ez jó kép. És még évezi is. Adjál már csokit! Add ide a csokidat! Vele nem beszéltem már? Ja, mint a filmben, igaz? Add ide a csokidat! Add ide a csokidat! Add már ide a csokidat! Nem adja ide a csokiját. De vagy olyan érzésem, mintha én vele már beszéltem volna. Always wondered what the other house's common rooms looked like. Ours is the best, of course. Still. Ha létezne a mágia. Ha létezne tényleg a mágia, vagy ugye kopogjuk el, ki tudja, hogy tényleg létezik-e vagy sem, csak titokban tartva. Milyen könnyű lenne takarítani, aki ilyet hozzá, nem? Ja, takarítás, kész a lakás. Revelio. Ja, én adok egy kis hangot a zenének. Szerintem jók a számok. És hogy léptek ki a játékból például?
Ja, megvan. Nem kap puszit. Isten, mennyi mindent kell gyűjteni. Elvesszük a csokiját. Na, jobb, nem? Revelio. Azt se tudom, merre menjek. Bocsi. Itt is van valami gyors utazás. I've always said that travel broadens the mind. De van csokim, ezt tegyük hozzá, szóval nem kell zöld csokia. Revelio. Tudom, nem el kell menni, de kicsit körbe akarok nézni, nézzetek már ide! Mindjárt megyek. Mindjárt megyek. Gyerekek. Szerintetek tudom, hol vagyok? Különben János, te mennyire vagy oda a Harry Potterért? Mennyire vagy fan? Én szeretem, de fan nem vagyok. Minden mozog teljesen olyan, mint a filmek. Revelio. Itt a budi. Föl a babgulyás. A budiba. Kér valaki? Ez érdekes volt. De már van angol WC. Ó, itt is van egy gyors utazás. Revelio. Még egyel följebb, vagy most hova megyek? Ja, különben bal oldalt látjátok a minimapot, mutatja, hogy merre kell menni. Le lehet ülni. És mindenhová be tudsz menni. És ahol nincs loot. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Az ki?
Revelio. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to go back to the lesson. They always put a bit of something extra in the bag. Jó. Kezdjük. Vagy folytassuk. Hát csak az van lezárva igazából, ahol még ugye nincs már szinten. Na jó, van loot. Te ki vagy? Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Új mágiát tanulunk. Bazd meg. Invito! Vagy invito leviosa? That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Nagyon jó fejnek tűnik ő is. Pozitív. Még egy mágiát megtanultunk. Hát igen, ám még nem tudok mindenhol bemenni. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ott lakik Hagrid? Vagy ott fog lakni Hagrid? So why don't we have our newest students start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Hol a professzor? Minden jó, 4-es, nyom meg! Excellent. Happens to the best of us. Köszi! Ennyi? That's it. Miről van szó? Most hogy csinálom, vagy olvasok?
good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Mi? Kötélhúzás? Na ne! The blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Ja, én vagyok a kék. Yes, sir. Here we go. Hogy? Most mi van? Jaj, most jövök én! Jaj, basszus, meg kell állni! Nem volt szó! Azt hittem meg kell húzni! Bocsi! Faszom! Újra lehet kezdeni? Na ja, 50-esbe! Aha! Nem! Ezt elszúrtam! Lőd le! 150 pont! Splendid! Nem voltam fölkészülve. Let us make this a bit more interesting, shall we? Le kell I think we are well past interesting at this point. I'll say. Hát ennyit nem lehet olvasni, ugye ezt beszéltük. Now you will need it. This round settles it all. Watch this. Bazd meg. Küld meg! A mindent eldöntő. Lelök ki! Én jövök! Lelökte! Úgy neked! Not exactly your Jaj, nem! Állj meg! 50 pont, ha már bekállnak! És azt nem is lölkik le! Tovább! Ez az, aj neki! De le ne lök! Tovább, tovább! I know everyone is here, but try not to be nervous. You are doing quite well. Ez nem jó! Nem! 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 Happens to the best of us. Ez dönt el mindent! De miért jó van ő előtte 50-50 pont? Lögd le! Vagy valamit csinálj, basszus! A kékbe kell behúzzam! There we go. I think I will start going easy on you now. Nicely done. Jó, de egy döntetlen meg lett. Very good, both of you. Well done. Kösz! Ja, túl sok a szöveg, úgy ezt beszéltük. Class is dismissed. Gather your things on the way out. A tight game. It turns out we were evenly matched. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here.
Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around Uganda? the world at a new school in a new country. Jó, az egy döntetlen se rossz. Nem vesztettünk. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Nem. Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the Tényleg? world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Nagyon. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Ja, pláne az Avacadabra. Vagy hogy mi a profis nekem szurkol. Ezt most nem kell, nem vágom. Mondott valamit? It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Okay. Of course, you can use Accio on humans, Ooh. if you're so inclined. Well, A word, you'd if be you using would. it on clothing, to be precise. You wanted to speak with me, Professor? You know it won't I work. did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? And what a close match between you and Miss Onai. Invigorating. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Pont ez kell nekem. Még egy kis házi munka. 2-es szintű lettem. Sőt, mindjárt 3-as. Hol az az ajtó, amit ki lehet nyitni? És ezt hogy nyitom ki? 1-es szintű zár. Ja, ez zár! Ah. Jó, még nem tanultam feltörést. Ezek szerint. That was nothing. You should see the charm I've been working on. Hol a kiállat? Hello there. You're the new student, aren't you? Most azt mondjátok meg nekem. Itt van ez a hatalmas kastély, rengeteg ház, meg évfolyam, és mindenkit ismer, mert mindenki tudja, hogy én vagyok az új diák. Rám van írva, hogy én vagyok az új diák, vagy hol megyek? Vagy hol kéne menjek? Küldetések. Sherlock Holmes!
jó hajam van, nem akarom eltakarni. Mi a különbség? Ja, csak leveszem. Csak leveszem. Jó, pizsim, nem? És van pénzem. Hú, bazzeg. Már jövök, már van kesztyűm. Újra nyomatot már nem vesznek tőlem. Az a láda, az hol van? Off on another adventure, are we? Ja, ezek azok. És ez hogy nyílik ki? Leviosa. Accio. Gondolom lesz valami tutorial, hogy lehet kinyitni ezeket. Revelio. Jó felé megyek? Aha. Revelio. Ezt szerintem én még folytatni fogom, fiúk, lányok. Nekem rohadtul bejön már elnézést. De lehet a Star Wars-t is. Jövök már, tanárnéni. Mindenki engem akar. Protego. Nem szóltam. Meg se szólalok. Ja, ez aktiválva van. 2-es szintű zár. És azt hogy nyitom ki? That youngun's now a teacher herself. It's a wonder she's not gobbled up by her own fanged geranium. Ja, hogy ez Might as well beszél. be surrounded by Jarvis. Macska! Állatokkal kedvesek vagyunk. Revelio. Ó, itt volt valami. 3-as szint meg is van. Szökőkút. Ott is van! 3-as szint és plusz kakaó. Revelio. Ne nézzé! What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help.
Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? A kis kíváncsi. Vagy csokit! Csokit is adhatunk neki. Csak előbb a csajszitól kell szerezzünk, ugye? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, Ilyen ki kell csikalni belőlünk. Nagyon kíváncsi. Tanárnéni. I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Hogy? Még több munka? A játék végén, vagy nem is a játék, a sztori végén, mert azt hiszem ugyanúgy lehet tovább játszani vele a vége a sztorinak, ez végülis egy nyílt játék lesz, ugye? Ebben tényleg lesz valami vizsga? Azt tudja valaki? Mert most folyamatosan azt mondják, hogy föl kell készülnöm valami vizsgál. Tényleg kell vizsgázzak? Puh. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Oh. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Készen állok! Add a pálcát! Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. Jó, hamarosan megyünk új pálcáig. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Na, szerzzük abban meg a pálcát. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Nati az, akivel versenyeztem, az a Csajci. A Sebastian meg akivel párbajoztam. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. A hármas repülbe. Megyünk sört inni! Kellene jobb? Vidd el a híreket Ronan professzornak.
Beszélj online professzor, hogy megkapod az első megbízásodat. Ó, az első megbízás teljesítése. Ó! Tudom, hogy csak az ó, de értitek. Ja, akkor az. Gondolkoztam, hogy a srác kéne, mert ugye az lesz a későbbiekben az a melléküldetés, hogy az Avacadabra. De az később lesz, meg az melléküldetés. A többi küldetéshez is kell majd. Oké. Itt van valami, amit el lehet kölcsönet kérni? Ügyes szintű zár. És ezt hogy szedem föl? Hello! Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Milyen jó lenne ez a valóságban ismételten, nem? Tönkre megy a számítógép, javítsd meg! Aztán meg van javítva. Minek kell vinni szervizbe? Ez Willnek lenne a legjobb. Vagy bárki másnak igazából. Mi a feladat célja? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. És azt hiszem ez már negyedik mágia varázslat, amit megtanulunk. I'll start on the task right away, Professor. Mi lesz az? Gyűjtsd be a repülő lapot a megrongálódott szoba mellett. Jó, már itt se vagyok, megyek. Ja, ez az, nem? This is the right area. I wonder where the flying page is. Itt. Nem, várjatok. Mi kell nekem? Megvan! De le is lőhetjük. Igen, mi a következő? Gyűjtsd be, ja, sötét varázslatok kivédése toronyból. A flying page must be around here somewhere. Pi. Ott van! Ide! Ennyi? Jaj, cica! Bocsi. Kutya nincs. Meg vagyok. Protego! Lelőhetem? I trust the preliminary I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Kapjuk elő. Remember, Hú, te szentszal. conduit of your magic. Jaj, F-et kell nyomni. Francba. Hát bonyolulnak a dolgok. Elég csak space volt. Megtanultam. Köszönöm. Javító bűbája vagy.
That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Már megyek is. Hova megyek? Ezt jobb, ha bejelöljük, mert fogalmam sincs, hova megyek. Igen, tudom. To senza. Nem az a küldetés? Van világtérkép is, az szép. Hát gondolom, ide megyünk, nem? És akkor most megyünk pálcát venni. Jaj, nem jó felé megyek. Elnézést, sietek. Jön a buszom. Még seppünk nincs. Ó, állj meg! Revelio. Ez valami feladat. Hú, bazd meg. Na, ez olyan feladat, amire sosem tudtam, hogy működik. Hogy számok vannak, ja és tudom, ugye van szám, van állat, és ki kell találni, hogy milyen állat megy oda. Hogy kijöjjön ez a szám. Hú, gyerekek. Ezt szerintem egyszerűbb lenne berobbantani. Topaltyám? Majd megyünk oda is. Mindenhová megyünk. Tudjátok. Megyek. Ez mi? Nem akarok küldetést, még nem akarok. Menjünk a... Nincs pálcám. Sajátom nincs. Jaj, nem jó felé megyek, basszus. Bocsi. Jó nézni a mappot, hogy hova megyek. Anya, nem akarom a gyors utazást használni. Itt egy láda. Hol az a láda? Revelio. Kaptunk egy új kesztyűt. Engedjetek ki. Pillanat. Küldetések. Nem jót nyomtam. Felszerelés. Támadás plusz 4. Add már ide. Hát nem mondhatom, hogy túl jól néz ki. De nem is az a lényege. Revelio. Megyünk? Pillanat, gyors utazás. Ez valami nem küldetés. Gyere vissza. Hán növényharangok.
Nem a kinézete a lényeg. Pont azért mondtam. Minden tárgy valamilyen plusz tulajdonságot ad. Még több erőnk lesz, HP-nk, szóval a kinézet igazából mindegy. Hello! Hello! Itt vagyok. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. Igen. Looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Ja, nem a külső a lényeg, hanem mit tud. Na menjünk sörözni, fiúk, lányok. Meghívjuk a Chelsea-t. Van 75 cointom. Vagy fontom, vagy mi van ott. Ez még a Oxford, nem? Most jutottunk ki. Most lesz a nyílt világ. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Jó néz ki. I cannot tell you how nice it is to breathe. Igen, jó néz ki. Up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose Gyalog megyünk Londonba? Elective, when your mother was the one who elected Revelio. when to take it. Oh. Megnyílt a világ. Egy kanát láttam, ami magától röpül és locsol. Az normális itt, igaz? Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much. But it has taken some getting used to. I did not grow up around Jövök! snow. Csak nézem a tájat. Revelio. Nem tudom, itt is lehet gyűjteni dolgokat, vagy csak az Oxfordba. Kövesd Netilit. Követem én. Mehetnénk seppűvel is, nem? Vagy taxi, vagy vonat, Oh, vagy... wait, over here. Mit? I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at. But if you stew them, you can also use them in potion making. Oké. Jó. Vénuszot, nem Vénusz, bocs, napraforgót tudok adni. From the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Ilyen volt Hagridnak, igaz? Ilyet ítéltek. Poppy's already seen the hippogriffs. Absolutely. Likely already named them too. Nyom. Jól néz ki. Ó, gyors utazás! Mindjárt jövök! It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more. A sötét rengeteg. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Hol fut mindenki? Jézusom. Ja, oda megyünk. Azt hittem Londonba. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that?
she knows more about me than I had thought. Protego. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Mennyi diák van itt? I'm glad I don't have to stay in the castle for all of it. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you find it settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle Ne kérdezzetem, mit csinálok, de látom, hogy villog, szóval be lehet gyűjteni. De a tájat nézem, nem az, hogy mit mond a hölgy, Natalie, szóval majd visszanézem én is. Mert iszonyúan jól néz ki. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and... Itt vannak a... I shall be in the koboldok. castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. Lehet. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see. Nem értékes a volt It's not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Hoppá! Revelio. Ha! Nem mondod, hogy mindenhol lehet gyűjtögetni. Nem csak a kastélyba. Isten. Az egész mappon ezt kell nyomogatni, hogy felfedezzük. De 4-es szintű lettem így. Állj meg! Pillanat. And here we are. Ja, megjöttünk. Menj odébb. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine. Ó, összeszedtem mind a 8-at. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Libby van. Revelio. És itt is mennyi kincs van, amit össze lehet szedni. Be lehet menni random házakba? Ja, le van akatolva. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Okay. Enjoy yourself. I will see you soon. Szóval most külön válunk, és mehetünk a nagyvilágba. Hú, te szentszal. Ha lehet fodrászhoz menni, takarmánybolt, hol a pálca? Itt a pálca. Hol a pálca? Itt tűzijáték van. Nem tudom miért. És ebben a faluban is a Oxfordban 150 volt ilyen megtalálható lap. Itt 55 van.
Meg van valami szobor is, de szerintem meg kell javítani. Meg vannak ládák. Isten. Van mit csinálni. Pillanat. Hova kell menjek? Ez csak általános összetevő? Hát azt hittem valami olcsó, vagyis drága dolog. El kell mennem a pálcámért. Revelio. A pálca a legfontosabb. Elég régóta űzik a szakmát, több mint 1500 éve kb. Jó napot! Hát kutattam, volt benne valami. Szürke Quidditch kesztyű. Csokolom! Pálcán jöttem. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Okay. Tudja azt valaki, hogy... Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. Kifogyott a nafta. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Ez nem az enyém. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not A Harry Potter történetet, ez hány évvel játszódik előtte? Olyan 150, nem? Én úgy emlékszem, valami 100 valahány év. De tudja valaki esetleg pontosan... Na ez mit fog csinálni? Oh goodness! Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Ennyi az idő? Where are you? Perhaps az jó. Akkor úgy nagyjából jól emlékeztem. There you are. Köszi, János. Na, gondolom ez az igazi. I think you might be the one. Here, take it. Ücskös! Curious indeed.
intriguing. Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. Most nem azért, de itt van végtelen fatípus, de igazából nem változik, szóval nem tudom, hogy ennek van valami értelme vagy sem. Gondolom itt beállítjuk azt, hogy hogy nézzen ki, meg kiválasztjuk azt, hogy ahogy írja is a játék, hogy mire lesz jobb, vagy... Hát én milyen nagy mágiát kívánok, inkább ez. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Ezt nem mondja? Ah, phoenix feather. Exceptionally rare and a core with a strong sense of initiative. Az egy számot nem akar mondani? A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. A hatalom. A végtelen nagy hatalom. How intriguing. What do you think? Ah, ez a skin. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. A pálcám megvan. A hatalom pálcája. Én ezt választottam. Ugye, ahogy írta a játék, ez a legerősebb pálca. És az Avacadabra, hát az a legerősebb mágia. További szép napot. Hova kell még elmenjek? Kötetek és tekercsek. Ilyen kötet, italbolt, meg magok. Jó. Itt a kötet. Ott jöttünk be.
Nem volt szándékos. Revelio. An inquiring mind. Azok a ládák, azok kim vannak? Ja, Napot! Mindjárt beszélünk, jó? Kicsit körbenézek hátul, nem baj. Revelio. Hát kutathatom a szekrényit. Ezzel mit kell csinálni? Revelio. Gondolom jobb lootot ad, nem? Nyisd ki magad! Gondolom még ugye nincs meg a mágia hozzá. Csak ezt tudom... Elnézést, hogy ide bejöttem. Ez egy 4-es szintű, ez csak 3-as szintű. 6-os támadást biztosít. Rendkívüli, viszont ez 3-as szintű, oké, lila. De 4-es támadás. Ez zöld, de 6-os támadás. Szerintem ez jobb. Ön még nem ír semmit, igen, hogy lehet kinyitni, de gondolom lesz majd valami. Szerintem ez jobb, mert lila. Szerintem a színek is fontosak. Hú, anyagok. Ahogy látjátok, nagyon, de nagyon sok mindent lehet gyűjteni. Hú, basszus. Jövök! Elnézést, galagonyát kérnék, vagy nem tudom miért jöttem ide. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want, when you want. Let's have a look. Ti mit szeretnétek főzni? Kis házi pálinkát? Let's look at what we have, shall we? Mi van? Hú, Isten. Megvettem. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Aha, ide még bármikor visszajöhetünk. Ja, lehet. Ennyi? További szép napot. És bájitál főző. Revelio.
Az mi az Isten volt ott? Második emelet? Állj meg! Revelio. Loot! Pénz! A pénz jöhet. Revelio. Itt is ki lehet menni. Bocsánat. Föl a húsleves. De azért lassan ünnepek, az ilyenkor egy kicsit lehet. Itóka meg búzaház. Itóka és búzaház. Itt az itóka, ott a búzaház. Jó. Revelio. Meg itt is látjátok, 2-es szintű zár, majd valahogy gondolom be lehet menni előbb-utóbb. Ezekbe. Cica! Cica mindenhol van. Oda nézzetek, csak így a nagy semmibe. Oh! Miket ugok? Jaj! Tudjátok most mi jutott eszembe? Lesz ilyen mágia, ami a láthatatlansági köpenyet helyettesíti. Mondjuk úgy. Ha jól emlékszem, lehet, hogy ez a mágia fog kelleni nekünk, hogy ez ne vegyen észre, ez a szemes láda, és úgy lehet csak kinyitni. Ha jól emlékszem. De most ugrott ez be. Mert látjátok, hogy figyel. Revelio. Milyen jól átugrom a dolgokat. Láttam, hogy itt van. Nyuszi! Állj meg! Protego. Söpő! Revelio. Ötös szintű lettem! És mi nem csináltunk semmit. Patkány. Szerintem elejöttem. Revelio. Állj meg! Meg vagy! Cica! Aha. Revelio. Jó, akkor most valakit lefejezünk. Különben... Most nem azért, ez a játék ez most jelenleg jobban megfogott, mint a Star Wars. Welcome to J. Pippin's Oh, Napot! Oh.
Pillanat! Ötös szint, védelem 8. Aha, és itt is változnak a dolgok, ahogy látjátok. Plusz 2. HP, védelem, támadás. Mi az, fekete bors? Rebellion. Aha. Ja, Napot. Pardon me, sir. Van kis házia? Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Hú, gyerekek, nagyon összetett egy game lesz ez, vagy game az, ahogy látjátok. Gyógyító főzet. Sziklás kéreg. Jézusom. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. És tőle lehet venni dolgokat is. És itt vannak a cuccaink, amiket el tudunk adni. Fini. De ez is tök jó, hogy nem csak a szöveg van basszus magyarul megcsinálva, hanem minden magyarul van, nyitva. Ezt én is tudom. Na, most mit szólsz? És akkor még egy helyre kell mennünk. Oda. Oh. Ez most komoly. Meg lehet nyílni a fákat? Jó ég.
Revelio. És ott a Oxford. Nyitva a szemem. Azt hittem átveltem. Well, hello there. Revelio. Láttam. Ezt még megcsináljuk, visszajutunk a Oxfordba, és az is szerintem még több mint fél óra. És akkor itt hagyjuk abba. Milyen beszélgetünk? Az egész világot basszus fel kell fedezni. Mindenhol, minden van. Nekem ez gyanús. Kis hagyma. Miért? Nem tudsz fölmenni? Komoly! Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? És tudjátok, hogy... You're after something fresh. Min gondolkoztam még? Nem csak a suliban, a Oxfordban ismer mindenki bennünket, hanem itt is, sőt mindenütt. Most vagyok itt először ugye ebbe a kis faluban, és itt is te vagy az új diák, igaz? 5 éves. Mindenki ezt mondja. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Natty. Revelio. Akit. Jó, messzről ide lehet húzni, na. Ez mi ez a ház? Revelio. Ez is szemes. Ó, szemesnek áll a világ. Mindjárt megyek. Hát itt aztán lehet lenni, basszus. Revelio. Hello. Sipka! Ó. Ja, nem is, várjatok, nem jól mondom akkor. Nem 6-os szintű, hanem a 6-os szintől lehet ezt használni. Ahogy látjátok, mert ezt még nem tudom föltenni, le van zárva, és ugye 5-ös szintű vagyok.
Szóval akkor ez nem is azt jelenti, hogy hányas szintű. Oké. Revelio. Én értem, hogy mágia meg minden, de így egy repkedő ollótól én azért kicsit paráznék. Revelio. Állj meg! Accio. Mindjárt megyünk. Jó vagy? Elkobolod? Revelio. I told you not to go down that path. Miss Peck from Brood Peck said a customer lost a deeracle round here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... You could have got us in a lot of trouble. Very sorry, Father. Only she said I might earn a reward. Instead, I just wasted our time. There you are! Ha! Finally! Accio. I'll have enough for that wind wisp. Ah, well, not meant to be. Also, I may have knocked over a dustbin back there. Never mind, I'll fix it, as always. Revelio. Mennyi ilyen szemes láda van? Szemesnek áll a világ. Ez egy gyors utazás? Aha. Revelio. Itt is kell lennie ennek. Ja, csak úgy elvettem egy sütét. Hát gonosz vagyok. Nekem ingyen van minden. Ez ilyen cukorkabót, igaz? Nem van a fejem. Ingyen van. Hát ide. És még el is visszük a bevételt. Ez is le van zárva. Jövök én még ide. Revelio. Sehol nem látok izét. Mézes falás! Ja, mézes falás. Azt hittem kalács akarni, csak elírták. Ah, állj meg! Accio. Revelio. Mi ez a nagy szaj itt? Etten, akkor most iszok. További szép napot. Hölgyem, van önnek valamilyen itt fenn? Van. Főúj kabát. Tizennyedjes támadás. Viszont hogy néz ki? Egyébként úgy nézek ki, mint valami takarítónő. Revelio. Könyvet nem lehet elvinni? Na menjünk!
Még vissza is kell jussunk. Itt vagyok. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Van még egy. Hú, bazd meg! A CT? De kurva jó! Are we weakening him at all? Hát ez nagyon szar volt. Pillanat. Aha. Ősi mágia hajítás. Jó! I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. Mi van, amit használhatok még ellene? Nyugi, meg lesz! Hatalom! Végtelen nagy hatalom! Várjatok! Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that? The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Akkor most javítunk. Először gondolom. Elhoppót! Hozd el a károkat. Mi volt az? Mi a... Hello there. A moment if you... Revelio. I will see what he wants. Na várjátok, hogy van? Hakuna Matata! Lucky they didn't do more damage. Hú, mi? Hogy Revelio. tudom? Bing bang boom! One less thing for Officer Singer to worry about. Csibi csibe! Revelio. Látom. Akio. Nem ezt akartam. Jó ez, jó ez a cucc. Miért mindenki meg tudja magát védeni, nem? Egy egész komplett ház! Hát nem kell építőcég. Néha nincs hang. Jaj, bazd meg, bocsi. Revelio. Igen, tudom, én voltam. Reparo. Nem volt szándékos, jó van? Revelio. Nem kell, ezt már be is szedjük.
sok a 6-os szinthez. Repairer. Meg is lesz. Nincs meg. Bocsi. We were just talking about you. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous. Én elfogadom. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Ezt kapom meg. Ez vicc, ugye? Jobb felső sarok, mennyi a védelem, támadásom, HP-m. Ó, oké, csak tudtál. Könyvet mindenhol epkennek. Én úgy vettem észre. Mindenhol beszpónolnak. Az lesz. Én nem vennék semmit, mert szerintem dobozokból sokkal jobbat fogunk találni. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. Pillanat! I sell even more battle-worthy items. Csak visszaöltözök. Jelenleg a pocsékabba vagyok. Úgy. Meg adunk el egy-két dolgot. Legyen pénzem. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Támadás 5. Viszont azt most... Már azt viszont nem tudom, hogy ami rajtam van, azt vajon el tudom adni, mert nem tudom, mi van rajtam. De szerintem ami rajtam van, az nincs ebbe a listába. Mert nem hiszem, hogy messzelenül mászkálnék. Ami rajtam van, azt nem lehet eladni. Az nincs a listába. Jó. Ez fontos.
Jó dolgokat ne tudjunk eladni. Revelio. Oh. Nem teázni akartam. Hatos szintű lettem. Ezt tudjátok mit jelent? Van egy jó sapkám. Bár úgy nézek ki, mint valami bohóc, de hagyjuk. Revelio. Ja nem ez. Ez ötös szintnél lett elérhető, ez 6-os. Egy kicsit jobb, mert vagyis ugyanazt tudja, de általában látjátok 60-90, meg ez zöld, ez kék. Ez azért még jobb, de mert elég hülyén nézzünk ki. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess. Na, megyünk piálni. Good one to know. Az velem van. Meg legyen leéled is, meg mással is. Ott a főgonosz. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Szerintem megláttak bennünket. Ti is úgy hiszitek? It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Ez női hang volt a nőnél? Mert szerintem nem. Ne nézz hát, új a kalapom. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Szerintem furcsa hangja, nem? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me.
I said, my friend is busy. Hogy elővette mindenki a pálcáját. Bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Én is így érzem, vagy hallom. Kicsit furcsa hangja van. I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Bocsánat. Ó, be is sötétedett. I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Éjszaka nem mászkálhatunk kint, mert tanulók vagyunk, 5-esek. Na, így könnyen vissza lehet jutni a kastélyba. Gondolom aludtunk is. Azám. Hát fiúk, lányok, ez igencsak elhúzódott, ezt hozzáteszem, de én nagyon élveztem, szerintem tök jó kis game. Kell külön mentenem? Jó. Reméljük nem felejtjük el, ha igen, akkor meg majd. És még nem volt mentésünk. Az szép. ...13 másodperc telt el az utolsó mentés óta. Hogwarts Legacy. Hát fiúk, lányok, én ezt jobban élveztem, megmondom nektek, mint a Star Wars-t. Nekem jobban bejött. MMT is élveztétek, és szerintem Star Wars-ba csak belenéztünk, de szerintem ezt fogjuk folytatni. Lehet, hogy már holnap. Holnap is délután is, mármint ebéd után és uzsonna után ugyanígy lesznek live-ok. Szóval köszönöm mindenkinek, hogy ismételten itt volt. Neked is, János, és mindenki másnak is. További szép estét, jó hétvégét. Ha tetszett a videó live, nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek, meg kövessetek be. Illetve van lehetőség feliratkozni és támogatni engemet, illetve a kis fejlődő közösségünket is ezzel.
mindenkinek mindent nagyon szépen köszönök, Anubis voltam, és holnap akkor egy 12-15-től lesz valami, és valószínű, hogy ezt folytatjuk majd valamikor, lehet, hogy már holnap. Még nem tudom, hogy lesz, mi lesz. Minden esetre boldog karácsonyt ismételten. Hol van a ficegőm? Itt. Szóval holnap találkozunk. Addig is sziasztok. Jó estét. És én egyetértek. Jobban telik a... Jobb. Így. Meg azért ugye most kezdtük a játékot, szóval még nem csoda azért könnyű, mondjuk úgy. És már mennyi mágia van benne, meg minden más. Szóval, sziasztok! Holnap találkozunk. Ugyanígy.